A képen látható zászló nem a magyar zászló. Jó, nem a hivatalos magyar zászló. Mert hogy a magyar zászló valójában... Most, hogy sikerült minden betyársereg szupportert elüldözni, ugye kezdjük ott, hogy Magyarország alaptörvényének első cikk második bekezdése szerint Magyarország zászlaja három egyenlő szélességű piros-fehér-zöld színű vízszintes sávból áll. Tehát, bár a címeres zászló használható polgári zászlóként, a hivatalos zászlóban nincs címer, tehát kezdhetünk is módosítani a képünkön. Ez a trikolór 1957 óta van elfogadva, mint a nemzet zászlaja. Csak hogy a jelenleg is hivatalos magyar zászló nem ez, hanem ez, amit 1909-ben fogadtak el. A különbség pedig az oldalak aránya, amiről nem az alaptörvény rendelkezik, hanem a 2011. évi 202-es törvény. Ennek megfelelően ismét módosítanunk kell a lobogónkon, ami nem lobog, mert csak egy csomó egyes meg nullás egy végtelennek tűnő kódsorban a számítógépenben benne. Ezek a színek bizonyos helyeken pontosítva is vannak színkódok alapján, ami érthető, hiszen ha módosítunk a videó elején belobogtatott zászló zöld színén, mindjárt érezzük is a különbséget és annak súlyát. Na így! Igen! Ez így sokkal komolyabb! Ráncsunk csak kardot, a meg! Azt fontosnak tartom megjegyezni, hogy az imént végigvett kritériumok a zászló hivatalos használatára vonatkoznak. Polgári használatra akárhogyan dekorálhatod, bármilyen méretű, színű és arányú dizájn megengedett, melyre az alaptörvény zászlóra vonatkozó kijelentése érvényes. Tehát szabadságot adnak, ettől vagyunk demokrácia. Csak a betiltott jelképeket ne rakd rá, mert akkor bebörtönöznek, mint a szart. Ezen felbátorodva készítettem egy polgári variációt. Jó hosszú, hadd lobogjon. A hatályos törvények értelmében a címert és a zászlót is módosítani lehet az esetben, ha a javaslatot az országgyűlés kétharmados többséggel megszavazza. Magyarul, jelen helyzetben piszok egyszerű lenne a történetet kivitelezni, főleg a frakciófegyelem árnyékában. Nos, mielőtt belásnánk magunkat a témába, le kell, hogy szögezzem, nem vagyok egy nagy báványimádó, tehát a legkevésbé sem izgat, milyen színű csíkokból hány darab virít egy méretre vágott műszálas textilen. Nem hiszek a zászlókban, logókban, sem a jelképekben. Az emberben hiszek, meg abban, hogy a lobogó másra is jó, azon kívül, hogy összevérezzék a háborúban. Azt is le kell szögezzük, hogy nincs baja a jelenlegi lobogónkkal, olyan kritika viszont jogosan érheti, hogy nem eléggé egyedi. Elégre igencsak hasonlít Mexikó, Bulgária, Kurdisztán, Tadzsikisztán, Niger, Írország, India és Olaszország zászlajára is. Hát mindig úgy megkívánom a pizzát. Ezen félreértések egy részét ki lehetne küszöbölni azzal az egyszerű lépéssel, hogy a hivatalos zászlónkhoz visszarakjuk a címert. Erre mindjárt vissza is térünk. Egy-egy textil emberek millióit reprezentálja és reflektál az adott nemzet történelmére és kulturális normáira. 10 millió ember. 895-ös évjárat. Ezer évnyi történelem. Zászlócsere előtt azt javaslom, tegyünk egy gyors kitekintőt a nagyvilágba, és vizsgáljuk meg, hogyan cseréltek zászlót más nemzetek a múltban és napjainkban. Nemzeti lobogókat nem nagyon szokás cserélni. Ami indokolhatja, az például egy esetleges harc, mely levezényléséhez kell egy jelkép, vagy egy függetlenedés, rendszerváltás. A legfrissebb zászlók pont ezekhez az eseményekhez köthetők. A legrégebbi zászló, mely a mai napig egy nemzet jelképe, az a dán, amit az 1200-as évek kezdete óta használnak nemzeti lobogóként. A legfrissebb zászló díjat Mauritánia nyerte el, akik két piros csíkkal upgrade-eltek 2017-ben. Ezelőtt egy évvel Új-Zéland polgárai történelmi jelentőségű kérdésben dönthettek. Az ország jelképe, amellett, hogy hasonlított a szomszédos ausztrál lobogóhoz, még a brit zászlót is magában foglalta, amit sokan kritizáltak. Népszavazást tartottak arról, kell-e új zászló. Tessék, ők arról szavaznak, milyen menő lobogójuk legyen, nekem meg döntenem kell, hogy a gyerekemből akarata ellenére operálják ki az óvodában a brüsszeli szervkereskedők. Rozsdás szikével a létfontosságú szerveiket, miközben rengeteg új terv készült, melyből népszavazásra csak 5 jutott be. De előbb nézzük végig azokat, melyek kiestek. Trikolór egy csavarral. Ezt egyébként megcsináltam magyarként is. Ezt szerintem elfelejtették kiszínezni. Ez itt megszédít, de rendesen. Ez egy záródó metróajtó, és a négy csillag szomorúan néz befele, mert lekésték. Ez hasonlít picit a Technoscope logójára. A YouTube csatornának ez a neve, amiről ezt a videót nézed. Amúgy, ha tetszik, örömmel veszem a lelki támogatásod like és feliratkozás formájában. Vagy épp az anyagi támogatást a csatlakozás gombra kattintva. Négy csillagos cunami kék alapon, négy csillagos cunami zöld alapon, négy plusz négy csillag fekete cunami fekete alapon mínusz egy csillag, egy francia zászló ilyen elforgatós spirál Photoshop effekttel, a fraktál cunami,
négy csillag egy kicsit átrendezve, egy fekete lyuk beszippantja mezőket és az égboltot csillagokkal. A jelképnek számító ezüst páfrány, ami egyébként sok tervben feltűnik, itt épp ezüst alapon van. Itt van még néhány terv annak, akit érdekel. A kétfordulós népszavazáson elsőként az öt dizájn közül választottak a polgárok. Ennek az eredménye így néz ki. A két legnépszerűbb, az ezüst páfrány világos kék alapon, négy fehérrel határolt vörös csillaggal fekete háttéren, és a sötétkék alapon négy fehérrel határolt vörös csillag vörös háttérrel voltak. Innen ez jutott tovább a második fordulóba, ahol a régi és az új zászló között kellett választani. De az új zászlót kiszavazták, maradt a régi. Így működik egy zászlócsere modern világunkban. Végül mindenki megijed és minden marad úgy, ahogy eddig. A magyar nemzeti lobogóra számtalan szigorú szabály vonatkozik. Ezekből fogunk most szemezgetni, mert némelyik elég érdekes. Például nem tudom, tudtátok-e, de a törvény kimondja, hogy nemzeti ünnepeken a lobogót az országháza előtt katonai tiszteletadás mellett fel kell vonni. Továbbá, hogy az állami intézmények épületeire ki kell tűzni. A törvényekben az is írva vagyon, hogy szélsőséges időjárás esetén az említett épületekről le lehet szedni, ez alól viszont néhány épület kivételt képez. Az országgyűlés, alkotmánybíróság, kúria, valamint elnöki és miniszterelnöki hivatalok épületein minden körülmények között lobogniuk kell. Tehát, hogyha az univerzum szent kapui ketté hasadnak és a hatodik pecsét is feltörik, a zászlóknak akkor is kint kell maradniuk, azok nem mehetnek sehová. Ez érthető, hiszen ezek az épületek alkotják az ország legvégső védvonalát, bástyáit egy esetleges háborúban, vagy úgy amúgy is. Ezeken a helyeken csak akkor nincs kinn a trikolór, ha azt valaki erőszakkal leveszi, vagy kicseréli. Ezt a zászlót én magam másznom föl, leszedtem, először ide leesett, és ezzel elszaladtam. A törvény kitér arra is, hogy azon kívül, hogy folyton kint kell hagyni a lobogókat, napkeltétől napnyugtáig meg kell világítani. Érted, itt vagy Magyarországon, azt még a távolról úgy fog tűnni a sötétben vagy félhomályban, hogy az olasz zászló lengedezik az országházon. Vannak még ilyen apróságok, hogy három havonta tisztítani kell, meg hogy évente cserélni, illetve a szabályzat külön kitér arra is, hogy mekkora zászló, milyen hosszúságú zászlórúdra kell, hogy kerüljön. Komolyan mondom, ha a közbeszerzésekről szóló törvények lennének ilyen odafigyeléssel megírva, akkor lehet nem az a cég kapná az EU-s pénzt a projektjére, akire a király kiosztja, hanem aki a legjobb ajánlatot teszi a legkedvezőbb áron. A stadion még így úgy elmegy, de a kilátóból nem lehet foci meccset nézni. Mint a gomba, úgy nőnek ki a földből a kilátók tyúkott határában. Négy év alatt 11-et építettek, összesen 264 millió forint uniós támogatásból. Na de vissza a lobogókhoz, és nézzünk meg még egy példát. Az orosz-ukrán háború kezdete óta a világban egy új zászló van elterjedő félben. Az erőszakot, vérontást és háborút elítélő oroszok. És a velük szolidaritást vállalók megalkottak egy új orosz zászlót, mert az alsó vörös csík eltüntetésével értek el. Ez az a szín, amit gyakran hoznak összefüggésben a vérrel, az erőszakkal vagy épp a kommunizmussal. Így nem volt kérdés, hogyan tervezzenek új orosz zászlót, anélkül, hogy eltérnének a történelmi dizájntól, meg egy némi nacionalizmustól is bűzlik. Az egyértelmű volt, hogy speciális jelkép kell azoknak az embereknek, főleg oroszoknak, akik elítélik a háborút, de nem kívánnak más nemzet lobogója alatt tüntetni. Az orosz zászlóhoz még annyit, hogy piros-fehér-kék színkombináció egyébként a leggyakoribb a világon. Tehát a legtöbb zászló ezeken a színeken alapul, de a három szín közül valamelyik megtalálható mindegyikben, kivéve ezt a párat. Meg ha már érdekes tényeknél tartunk, azt tudtátok, hogy a lila a legritkábban használt szín a zászlókon. Dominika és Nicaragua jelképei tartalmazzák, azok is csak nyomokban. Ez azért alakult így a történelem során, mert a lila volt a legdrágább színezék, révén, hogy ritkán fordul elő a természetben. Itt tehát luxusnak számított, ez volt a kiváltságosok színe. További érdekességek a világ nemzeteinek lobogóiról. A Paraguayé az egyetlen zászló, melynek különbözik a két oldala, Norvégiájéban pedig hét másik országé is fel. Lehető. Az afgán zászlót több mint 20-szor cserélték le az elmúlt évszázadban. Először ilyen fekete volt egy közel-keleti fodrásszalon logójával, mert ez a két szabja olyan, mint egy olló. Aztán jöttek a színek, majd a címercsere többször is. Itt beütött a kommunizmus, de nagyon durván, itt ilyen konszolidáltabban búzakalászos. És itt a többi, amire most nincs időnk. Haiti és Liechtenstein zászlója tökéletesen megegyezett, és ez évekig is senkinek nem tűnt fel. Aztán jött az 1936-os olimpia, amelyen mindkét ország képviseltette magát. Ekkor derült ki, hogy meg ugyanaz a zászlónk van. Gyorsan át is dizájnosították mindkettőt. Záró fact, ezeken a területeken ilyen színűek a zászlók. Ezeken a területeken ilyen színűek, ezeken a területeken pedig ilyen színűek. Ezekről a területekről így mutat rá, hogy fontos a nadrágom, így mutatja a nyílat.
tévében, bazd meg. Mielőtt rátérnénk a fő kérdésre, hogy mi legyen Magyarország új zászlója, vizsgáljuk meg még egy nemzet lobogóját. A többi évszázada ismert és használt japán napzászlót 1870-ben fogadták el hivatalosan, így ez lett a világ legminimalistább nemzeti jelképe. Az öröm nem tartott sokáig, a nagymúltú, mindösszesen egyetlen színből álló design teljes cseréjére 1999-ben került sor. Az ekkor elfogadott zászló így néz ki. Mivel első nekem sem tűnt fel a különbség, így nagy nehezen sikerült az internet legmélyebb bugyraiból előkotornom egy archív felvételt, melyen a zászló újratervezésének szent pillanata látható. Lényeg, hogy az újra tervezett jelkép közepén található piros korong színének árnyalatát a ködös pirosból rikítóbb pirossá konvertálták, így már nem csak a zászló minimalista, de a rajta elvégzett módosítások is minimálisak. Ha már itt vagyunk Japánban, nem csak az ország, de az országot alkotó prefektúrák és a fővárost alkotó kerületek is nagyon menő minimalista jelképeket használnak. Azoknak, akik nem értékelik sokra azt a munkát, melyet a japán grafikusok és szimbólum tervezők ezeknek a jelképeknek a megtervezésébe fektettek, jelezném, hogy a Libériát alkotó megyék zászló olyanok, mintha óvodások rajzolták volna, miután beengedték őket egy informatika tanterembe, ahol minden gépen Windows 95 volt a régi Paint-tel. Végül tehát ezekre a zászlókra is igaz mindhárom állítás, mely a legtöbb zászlót jellemzi. Egyszerű, így könnyen reprodukálható bárki által bármikor, szimbolikus, így jelentéssel bír, és megjegyezhető, mert ránézel és beleég a retinádba. Ezen három fő szempont ismeretében vegyük sorra, mik az opciók, ha Magyarország új nemzeti lobogójáról lenne szó. Mint ahogy arra a videó elején is utaltam, a minimális módos híveinek javaslom a címeres zászló hivatalosítását, így orvosolva a problémát, miszerint a zászlók összekeverhetők más országok zászlóival. Viszont ennek is több módja van. Ha így rakjuk bele, a hármas halom összeolvad az alsósávval, tekintve, hogy ugyanazt a zöld színt használja. Tehát vagy változtatunk a dombok színárnyalatán, ami határozott mértékű ocsmányosodást eredményezne, vagy kicsinyítünk a címeren, ami konszolidálja a megjelenést. Szerintem ez utóbbi kellemesebb a szemnek, mert kevésbé tolakodó, elvégre a címer nem a lényeg, csak egy megkülönböztető jel. A világ országai közül Nepált leszámítva mindenkinek téglalap alakú a zászlója. Tehát ha csatlakozni kívánnánk Nepál mellé, nem kéne messzire nyúlnunk a saját történelmünkben, hogy konkáv alakzatot találjunk. A parlament kétharmados többséggel elfogadhatná az 1956-os forradalom jelképének számító lyukat zászlót, mely egyértelmű állásfoglalást jelképezne egy olyan országban, ahol keserű múltja volt annak az ideológiának, melyet a kivágott címer jelképezett. Vannak, akik szerint a címert takaró ideológia ismét kezdi felütni a fejét hazánkban. Értsd, mindkét oldal egymást kommunistázza, a toroszkai meg mindkettőt. Pontos, hogy a szilárd burkolatra öntöm. A lyukas zászló egy erőteljes állásfoglalás lenne a magyarok részéről, melyel nemzetközileg is kommunikálhatnának. Japán az országok közül egyedülállóként az atombombák által okozott háborúban elszenvedett veszteségei révén küldetésének érzi azt, hogy a nemzetközi szintéren jelentősen kiálljon az atomfegyver mentesség mellett. Hozzájuk hasonlóan mi magyarok is választhatnánk egy ügyet, melynek negatív hatásait történelmünkben a világ valamennyi nemzeténél jobban szenvedtük el. Tehát a lyukas lobogóval intőjelként lehetnénk jelen a nemzetközi politikában. Ha már a magyar történelmnél tartunk, kiterhetnénk arra is, mi lenne, ha egy szélső jobboldali kormány alakulna Magyarországon. Vannak jelek, melyek arra utalnak, nem lenne kérdés a zászló azonnali cseréje. Bár nem tudom, őszinte leszek, nem követem annyira a magyar politikát. Jó, nagy ritkán úgy szoktam, hogy bal fent megy az M1, alatta az ATV, mellette a Pesti TV, itt meg a 444 és a Telex YouTube csatornája megy felváltva. Alatta meg a Partizán. Szóba kerülhetne az első világháború előtt és alatt előforduló angyalos zászló. Vagy akik a farkasfogakat preferálják, azoknak ott van az 1848-as forradalom honvédségi zászlója, a piros-zöld égsorral. Itt egyébként találtam egy olyan zászlót, ahol Szűz Mária szabályszerűen egy bong, ami ráadásul még füstöl is. Például az kifejezetten új volt nekem, hogy a címerünknek a hátoldalán van egy ilyen fogó, melynek segítségével az angyalok tartani tudják a címert abban az esetben, ha jelkép önmagától nem maradna a helyén. Azoknak, akik még távolabbra kívánnak visszanyúlni a történelmi jelképek kronológiájába, tudom ajánlani Székelyföld zászlóját, mely egyébként jelenleg is ki van tűzve az országházra. A nap a 8 székely széket, a növekvő hold pedig a székelyek jogainak kiteljesedését hivatott szimbolizálni. Az itt használt jelképrendszer erősen hajaz a türkországok lobogóira, így ha ez lenne az új magyar zászló, reprezentálná őseink eredetét, hiszen az itteni nemzetek mind hasonló zászlót használnak. Arról nem is beszélve, hogy mikor Londonban pucolod a krumplit,
és véletlenül elvágod az ujjad, állítólag kipcsakvér fog csurogni. Sok magyarban van kipcsakvér, és Nazarbajev elnök úr a mindenkori elnöke a magyar kipcsak törzseknek is. Az egyszerűen a kunokról van szó, így már kicsit közelebb áll. Azok, akik nem a múltba, hanem inkább a jövőbe tekintenek, ráadásul valami teljesen új után kutatva, alapul tudják venni az Európai Unió zászlóját. Ha azonban fontosnak tartod, hogy országunk a nyugat felé forduljon, mindezt szuverén államként, az Egyesült Európai Uniót ellenezve, de mondjuk a közös uniós hadsereget támogatva, akkor érdemes lenne egy lobogót tervezni némi EU-s fűszerezéssel megspékelve. Ebből két variációt is készítettem annak megfelelően, milyen mértékben kívánom magam a magyar gárdával ráveretni. Akik olyanok, mint én, hogy a fantáziájuk még ezek után sem állt le, azoknak most a semmiből tervezünk egy új zászlót, mert miért ne? Ezen munkám alapján 8 egymásba font karika alkotja, és ne tessék összekeverni a föld bolygó zászlójával. Nézzétek, teljesen más az összefonódás jellege grafikai szempontból. Azért 8 a karikák száma, mert így a jövőben bármelyik kormány belemagyarázhat bármit, amit aztán elhihetünk. De persze csak akkor, ha el szeretnénk hinni. Vagy ha ez megy majd a tévében, a rádióban, random YouTube videók közepén, a Facebookon és az óriás plakátokon is. Ha én lennék kormányon, jelképezhetné azt, hogy a 8 telibe húgyozott ereszek töve. Ha megmozdult a fantáziátok és küldtök terveket, holnaptól kirakom az Insta Story-ba mindet. Szóval érdemes lesz bekövetni, link a leírásban. Akik pedig így állnak a dologhoz. Tianan! Tianan! Kapjuk vissza a tengerpartot, különben csinálok egy metal zenekart. Na, nekik van egy speciális üzenetem, ami mindenki másnak is szól. Mégpedig az, hogy iratkozzatok fel a Technoscope YouTube csatornára.